Jobbos radikalizmus, nemzeti rock, gyenge játék és utcai harc. Szubkultúra, amelyben a foci másodlagos, az életérzés az első. Az ultrák szerint vesszen Trianon, Gyurcsány takarodjon és hajrá Fradi. Célpontban a nagy kibékülés és a közös ellenség. A 2006-os sajnálatos őszi eseményekig többnyire házon belül maradtak az ultrák. Egy-egy Fradi Újpest rangadó után persze akkoriban sem maradt el a harmadik félidő. Az őszödi beszéd kiszivárogtatása a stadionok környéke helyett Budapest belvárosát változtatta harctérré. A kormányzati propaganda azóta egyenlőségjelet tesz az utcai harcos és a futballhuligán közé. Kutyák vagytok! Rohadt kutyák! Eláruljátok a saját népeteket! A kemény mag egy percig sem tagadja radikális ellenzékiségét és Gyurcsány ellenességét. Mindenféleképpen jobboldali bátorságú fiatalokról beszélhetünk. Az, hogy mi a szélsőséges, az nyilván nézőpont kérdése, ami ennek a kormánynak szélsőséges, az nem biztos, hogy nekem az. Abban viszont biztosak, hogy a kormány szándékosan démonizálja őket. A szurkolótáborokat azért nyírják, mert tömegeket mozgat. Tömegeket mozgat, szókimondó tömegeket, és most már nem csak a fradistákra fog állni ez a jelző, hanem mindenkire. Magyarország legnagyobb pártja, a focipárt képviselői úgy fogalmaznak, egy új, közös ellenséggel állnak szemben. Egyfajta rivalizálás megvolt a fiatalok között, ugye most is megvan, csak ugye ezt háttérbe szorították, az egymás elleni rivalizálást, a közös ellenség, ami maga a rendszer. A mindenkori rendszer, vagy ez politikai hatalomhoz köthető? Hát én úgy gondolom, hogy ez a mostani politikai hatalomhoz köthető, ami egyfajta ilyen összefogást eredményezett. Azóta a nóta is közös. A miniszterelnöki hivatal elé a Dunaszerdahelyi rendőrroham és a szlovákok magyar ellenessége miatt vonultak az ultrák. A célpont arra volt kíváncsi, kik ezek a javarészt 20 éves fiatalok. Ez tényleg egy életforma, tehát más az öltözködés, tehát ugye ez a szubkultúrához hozzátartozik az öltözködés, a szokások, sajátos értékrendek, valamilyen szinten ugye a stadionokban kialakul egy, hát minek nevezzem végül is, tisztelet, tehát szóval olyan dolgok, ami tényleg ugye a civil életben más csoportoknál nem feltétlenül alakul ki. Vegyük hát sorra a szubkultúra sajátosságait, az öltözködést, a zenét és a debreceni vezérszurkoló által említett tiszteletet. Van egy jó pár olyan márka, ami kifejezetten csak tényleg a futballhuligánoknak a márkája. Sőt, vannak olyan márkák, amiket a futballhuligánok tettek híressé, illetve nevessé. Bugyinszky György egy fővárosi ruhaüzletben tulajdonos, prémium márkákat forgalmaz, egy póló 15, egy pulóver pedig 30 000 forintot is kóstálhat. Nekünk is a vásárlóink azt gondolom, hogy ilyen 60% a futballhuligánok teszik ki. Tehát ezáltal, hogy ők tényleg igényesebben öltözködnek és próbálnak kitűnni az átlagembertől, és ezt a stílust ők felvették, ezáltal igen, tehát abszolút azt gondolom, hogy ha csúnyán ki lehet fejezni, akkor igen, jó üzlet. A globális márkáknak hazai konkurenciájuk is akad. Kis Csaba fanatikus futballszurkoló, aki 4 éve a Hajdú-Bihar megyei Balmazújvároson álmodta meg a magyar márkát. Ez azért volt szükséges, mert ahogy meccsre jártunk, és látni kellett azt, hogy ezek az úgymond szurkolók, hazafiak általában ezeket a felsőket hordták, Everlast, Lonsdale, és én ennek a kontrájára próbáltam megcsinálni először angol felirattal a harcost, Warrior felirattal, és utána alakult tovább a dolog, hogy az ősi magyar rovásírással is rákerült, majd magyarul is rákerült. 100%-ban magyar termék, magyar alapanyagból és magyar munkaerőből. A 30 darabos kollekcióban van póló, pulóver, nadrág, de még sapka is. Védjegyük közös. Hát az árpádsáv az minden volt, tehát ez maga egy fricska is, tehát azért is csináljuk, ha ők azt mondják, hogy ez szélsőséges, meg
meg ez, meg az, azért is. Nem csak a ruha teszi az elkötelezett drukkert. Ez egy olyan dolog, hogyha az emberre bármi történik. Tehát ha mesztelen vagyok, és bárhogy igazolnak, én akkor is tudom igazolni, hogy nálam van egy sál. Én hova tartozom? Ahogy az elit alakulatoknál vagy a jakuzáknál, úgy az ultráknál is külön szimbolikát hordoz a tetoválás. 1899 a Fradi alapítási éve. 3 E betű, az erő, elkölcs, egyetértés. A latin szöveg az pedig a híven becsülete vitéző mindörökké, amit körülötte van. A motívumok a klubimádaton túl 9. kerület, abszolút lokálpatrióta. Ez mindenkinek megvan valahol. Az kötele az európai 9-es. a nemzeti elkötelezettséget is tükrözik. Mi van a nyakadra varva például? Az éljen a haza. Az EAH, egyébként ez egy ilyen cifraszűrről levett monogram, tulajdonképpen azt tetováltattam magamra. Éljen a haza. Hát lassan sajnos már itt tartunk, látod, hogy hát nem azt mondom, hogy úgyis mindenki tudja rólam, hogy gondolkozom, de majd, hogy ne az, ez egy jellemző dolog erre a mai korra, hogy nem az van ide, tehát hogy éljen a haza, csak ennek a rövidítése. Sziva Balázs civilben énekes, a futballszurkolók egyik kedvenc bandájának frontembere. Ez a romantikus erőszak nevezetű zenekar. Mi voltunk azok, akik el sem jutottunk Dunaszerdehelyre, mert már Révkomáronnál elfogott minket a szlovák rendőrség vagy titkosszolgálat. De mi közönségünknek is a elég nagy része az mondjuk így a futballstadionokban is kijáró emberekből adódik össze. A műfaj nemzeti rock. Mi énekünk Trianonról, ez szent igaz, de hát azt gondolom, hogy egy értelmes embernek látnia kell ezeket a problémákat, amiket ez a hibás békediktátum okozott. Az ultrák egyöntetű véleménye, hogy nem a külsőségek különböztetik meg őket az átlag magyartól. Összekötő erejüknek a hazaszeretetet és a radikális jobboldaliságot tartják. Mi a túróért lenne az ember baloldali? Tehát igazából én azt mondom, hogy mások nevében nem akarok én beszélni, hogy ki miért lett jobboldali, vagy miért radikális. Én azt mondom, hogy itt egy egészséges nemzettudat van, és lehet, hogy ki is vetik a táborok maguk közül azt, aki itt nagyon baloldalis körül. De én úgy hiszem, hogy itt a lelátón nem is nagyon lenne életképes egy ilyen baloldali gondolkodásmód. Az ideológiai elkötelezettség tradíció. Futballtörténettel foglalkozom, így a szurkolói csoportokkal. Szigeti Péter szerint a szurkolói szubkultúra egyidős a magyar futballal. Már 1903-ban sor került arra például, hogy a millenárison fradi szurkolókat igazoltattak. Nem azért, mert erőszakosak voltak, hanem egyszerűen az újság szerint mosdatlan szájú egyénekről volt szó. A múlt század előnélt újságíró kollega ma már megmosolyogtató szóhasználatán felbuzdulva felkerestük a fradi jelenlegi fanatikusait, méghozzá főhadiszállásukon. Úgy ítélték meg a Ferencvárost a későbbi időkben, hogy fasiszta, a magyarság legszélségesebb csapata. Noha a fradi eredeti gyökere német. Franzstadti sváb kispolgárok és szakmunkások alapították, ahogy látták már 1899-ben, mint egy válaszul az egy évvel korábban létrehozott magyar testgyakorlók köre a belvárosi Zsidóság tornaklubjára. A Ferencváros volt úgymond, ahogy említette, a nép csapata. Tehát ott volt egy ilyen nagyon erős nemzeti elkötelezettség, az NTK az pedig egy úgymond kvázi zsidó csapat volt, tehát az asszimilálódó kispolgári, középpolgári zsidó középosztálynak volt a csapata, és ezek csoportok között lévő társadalmi ellentétek voltak azok, amik aztán a futballpályákon is megjelentek. Egyes szakírók az FTC és az MTK rivalizálásában a budapesti németség és zsidóság asszimilációs küzdelmét látják. Kíváncsiak voltunk az MTK ultráinak véleményére is. A Blue Brothers szurkolói csoport először hajlott az interjúra. Magam részéről úgy gondolom, hogy az nem lenne jó, hogyha én beszélnék, mások pedig nem akarták, tehát így alakult. Aha, Tényleg köszönöm a megkeresést, de most ez van. Jó, rendben, köszönöm szépen. Minden jót kívánok, viszonthallásra. Így az internetről tudtuk meg, hogy a Blue Brothers nem foglalkozik a politikával vagy a zsidó kérdéssel, tagjait kizárólag a sport szeretete köti a Hungária körúthoz.
A debreceni Loki egyik vezérszurkolója szerint viszont a futball és a politika ma már egy pár. Miért kell ezt a sport köré szervezni? Mert ez az egész már néha nem a sportról szól. Tehát ebbe a sportba már réges-régen belevitték a vezetők, meg a politikusok a politikát. Hamarabb bevitték a stadionokba a politikát a politikusok, mint maguk a szurkolók. Az Újpestet a proletár diktatúra, a párt ökle, a karhatalom csapatává tette, miközben a Fradiból ellenségképet kreált. Kádár János volt az első olyan magyar politikus, aki kijelentette azt a Ferencvárossal kapcsolatban, hogy nem minden fradista szurkoló reakciós, de minden reakciós fradista. Az ultrák szerint a kádári gondolat túlélte a rendszerváltozást. Úgy gondolják, a jelenlegi kormánypropaganda azért általánosítja őket a szélsőségesekkel, mert a stadionok szubkultúrája épp azoknak a társadalmi jelenségeknek teremt nyilvánosságot, amelyeket a hatalom eltitkolni igyekszik. Azért a magyar lakosság az már vágja, hogyha Szögi Lajosnak a neve van kihúzva egy zászlón, meg az, hogy emlékezz most rá, gyújts egy gyertyát magyar, akkor a magyar lakosság tudja, hogy miről van szó, még a Bárdos András nem is akarja tudni, vagy úgy tesz, mintha nem tudná, hogy ki volt Szögi Lajos. Mert amire a múltban kiálltunk, azért meg győzelmet nem értünk el. Pillanatnyilag még Magyarországot mindig egy kommunista hatalom vezeti, ami bármilyen eszközzel, ha kell, írtja és alázza az összes nacionalista gondolkodású embert bármilyen fronton. A szurkolók új frontot nyitottak, közöset. Nincs zöld, fehér, lila, fehér vagy éppen piros, fehér érdek. Azt mondják, egy a fontos, a nemzeti trikolor, a piros, fehér, zöld. Ez volt a Célpont. A szurkolók leveleit is várjuk a célpont@hírtv.net e-mail címre. Korábbi adásainkat pedig megnézhetik a Hír TV weboldalán. Stábunkkal személyesen legközelebb november 26-án Szegeden találkozhatnak. Köszönöm figyelmüket, viszlát!